Kellemes és szép estét kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeink és tisztelt gyerekek, és nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy a ma este szakítottak időt arra, hogy eljöjjenek ide közénk, és velünk legyenek egy nagyon fontos este, és egy nagyon fontos témában megoszthassuk önökkel a gondolatainkat, és meghallgassák ezt a szépnek ígérkező műsort. Én nagyon nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm körünkbe Seres Antal, Toncsit. Kérlek, közelebb hozzá. Zenével a Rákos Gyermekekért Alapítvány alapítóját, és azt hiszem, hogy a tévénézők és a helyben ülők is bizonyára szívesen meghallgatják, megismerik azt, hogy tulajdonképpen honnan jött a érzésed, ihleted, hogy ezt kell tenned, hogy létre kell hoznod ezt az alapítványt. Toncsi szó. Szép estét kívánok, hölgyeim és uraim! Nagyon köszönöm, hogy ma este időt szakítottak arra, hogy az alapítványomat megismerjék. Megmondom őszintén, nem vagyok a szavak ember, inkább a zene nyelvén értek, és inkább tanítani szeretek, akkor természetesen megnyílik a szám, és ismernek a gyerekek, hogy mennyire is tudok beszélni és oktatni őket. Nagyon rövid egyébként a történet. A Magyar Televízió szervezett egy fellépést a fivéreknek, és ezen a fellépésen daganatos, illetve fogyatékkal élő gyerekek voltak. És hát ez egy meghatározó élmény volt számomra, hiszen volt egy 4 éves kisfiú az első sorokban, és Csilla integetett, illetve a zenekar tagjai, hogy hát figyeljenek már oda, hiszen a Megasztárban bemutatott törött gitáron felé nyolkál a kisfiú, és szeretné megérinteni. És hát letérdeltem ez a kisfiúhoz, és hát ott egy elég érdekes érzés alakult ki bennem. Rövid idő telt el, és úgy gondoltam, hogy én innentől kezdve beteg gyerekekkel szeretnék foglalkozni. Mindig az életem folyamán valami nemes dolgot szerettem volna létrehozni, és hát közel 10 éve tanítok egészséges gyermekeket, hála Istennek. És az egészséges gyermekeken látom, hogy milyen lelki fejlődésen mennek keresztül, amikor zenét oktatok nekik. És egy kísérlet is volt arra, amikor elkezdtük a Szeged Klinikán, illetve a Heimbál Gyerekkórházban heti rendszerességgel a gyerekeket tanítani, vagy azok a gyerekek, akik az ágyból nem tudtak kikelni, nagyon rossz állapotban voltak, akkor kértük, hogy az ágyuk mellett zenélessek nekik. Tehát egy kísérlet volt arra, hogy őrájuk hogyan hat a zene. És hölgyeim és uraim, meglepő, a zenének tényleg gyógyító ereje van. Én mindig koncert végén elmondom, hogy hallgassanak sok zenét, hiszen gyógyító ereje van. És még egyszer összefoglalva, tehát az egészséges gyermekeknél is, illetve azoknál a gyerekeknél, akik ebben a betegségben szenvednek. És megmondom őszintén, abszolút a Szegedi Klinikán, amikor bemegyünk Csillával, akkor mindenki úgy képzeli el, hogy ott szomorúság van, éppen ellenkezőleg. Ott vidámság van, és élni akarás. És ezek a gyerekek egyetlen egy valamiben próbálnak kapaszkodni az orvosokon kívül, ami egyébként a legfontosabb, az pedig a zene. Van egy nagyon jó példám, nemrégiben történt velem ez az élmény. Barnoska, egy 11 éves kisfiú nemrégiben került be a kórházba, és szörnyű azt végignézni, amikor még vékonyan hajjal bekerül a kórházba, és utána napi szinten látjuk, bocsánat, úgymond a leépülését annak a gyermeknek. És amikor vittem neki az új gitárt, akkor hiszen zenét szeretne tanulni, ő ezt kérte, hogy mindenképpen zenét szeretne tanulni, amíg ő bent van 9 hónapig a kórházban. Odaült mellém, és a gitárnyakába így belekapaszkodott, és bocsánat, ez nem hatásvadászat, tehát nem, ez tényleg így történt. Belekapaszkodott a gitáromba, és úgy beszélgetett hozzám közel fél órát ez a gyermek, és hallgatta, hogy én milyen kis előadást adtok a zenéről. És hát fél évig úgy történt ez a dolog, hogy úgy jártunk a klinikára, mint magánemberek Csillával, és én azt gondoltam, hogy ennek valami keretét meg kellene találni, hogy valami formáját, hogy most már innentől kezdve hivatalos legyen. Hiszen nem csak a színpad lett a végzetem, hanem a gyerekek is foglalkozhatok végre velük. És hát így jött létre
a zenével a Rákos Gyermekekért Alapítvány, és óriási, hát ez csúnya kifejezés, hogy sikerek vannak, de óriási fejlődések vannak a gyerekeknél. Meg fogják látni ma este, van itt egy olyan 17 éves gyermekem, aki 9 hónapig a poklokat élte meg a kórházba. Ugye utána 9 hónapig nem mehetett iskolába, és ez a gyermek a mai nap fel fog itt önöknek lépni, és énekelni fog. Tehát létrejött a zenével a Rákos Gyermekekért Alapítvány, és a legegyszerűbb dolog az volt, amikor azt az embert kellett választanom, aki ennek az alapítványnak az elnöke legyen. Hiszen szem előtt kellett tartanom, hogy egy olyan ember kell, aki méltó erre a feladatra, erre a nemes feladatra. Hölgyeim és uraim, szeretném önöknek bemutatni, aki még nem ismerni, Ungódi Csillár tanárnőt, pedagógus. Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit, és nagyon örülök, hogy ennyien eljöttek és meghallgatnak bennünket. A szép műsor és a gyengéd muzsika előtt azért egy pár kis adatot az alapítványról, hogy mi is ez. Zenével a Rákos Gyermekekért Alapítvány kuratórium tagjai dr. Hegyei Erika, gyermekgyógyász doktornő, aki sajnos most nem tudott itt lenni, vagy nem tud itt lenni, és dr. Jelenfi Anna ügyvédnő, aki viszont itt van körülben, és eljött, és képviseli a kuratóriumot. A megyei bíróság 2011. november 26-án, tehát tavaly novemberben jegyezte be az alapítványt. Szeptemberben megkezdődött, tavaly szeptemberben a munka, a tevékenység a gyerekekkel, és novemberben már állt az alapítvány. Az alapítvány célja a rákos és egyéb testi vagy szervi fogyatékos beteg gyermekek gyógyulásának elősegítése a zene eszközeivel, zeneterápia. Beteg gyerekek zenével történő személyiségfejlesztése, a könnyű zenében való jártasság, zenei műveltségük kiterjesztése. Az alapítvány által végezendő közhasznú tevékenység, nevelés és oktatás, képességfejlesztés, ismeretterjesztés, kulturális tevékenység, gyermek és ifjúsági védelem, gyermek és ifjúsági érdekképviselet. Azért mondtam ezeket az úgymond egy kicsit talán száraznak tűnő adatokat, mert itt a műsor végén még ezekre a fogalmakra szükségünk lesz. És most szóljon a zene. Egy nagyon szép számot fog előadni a Katona Hajnalka és az Orosz Adél, amelynek egyszerűen ez a címe, hogy de jó lenne jónak lenni.
Kongán kísért Katona Ferenc. Hát ahogy a dalban is van, hogy de jó lenne jónak lenni. Az emberi jóság, a segítőkészség, a csak a szépet észrevenni és nem félni. Nagyon fontos. Nagyon fontos fogalmak. Ezek a fogalmak már nekünk, a klinikán dolgozóknak, mondhatom ezt, teljesen mást jelentenek, amíg meg nem ismertük azt az állapotot, amiben ezek a gyerekek kerültek. A jóra való törekvés csak akkor tudja meg az ember, ha egy katarzison megy keresztül. A klinikán ismertük meg tavaly novemberben, és nem volt akkor időnk nagyon megismerni azt a hölgyet, kislányt, aki most fog következni. Az a 2 foglalkozás, vagy 1 talán elég volt arra, hogy nagyon szoros barátság alakuljon ki. Apropó barátság. Minden egyes diák között, akikben vannak, vagy kisbetegek között, és szülők között nagyon-nagyon szoros barátságok alakulnak. Ez is egy nagyon fontos dolog, ezt is a műsor végén fogják megtudni az összefoglalomban, hogy miért mondom ezt. Tehát most a Gyalai Noémi következik, Gyarmad Noémi, bocsánat, zavarba vagyok, Gyarmad Noémi következik, egy nagyon gyönyörű dallal, és amikor nekem ezt elénekelte, ezt a dalt, hát ott a klinikán azért nem éppen jó állapotban láttuk, nem ilyen állapotban, mint ahogy most látni fogják, mert most már hosszú a haja, göndör, és egészséges. És amikor elénekelte nekem ezt a dalt, akkor nekem potyogtak a könnyeim, és akkor mondta a Noémi, hogy én ezt nem értem, hogy amikor én ezt a dalt éneklem, akkor mindig sír mindenki, hogy miért van ez. Hát majd meghallják, gyönyörűen énekel a Noémi, és hogy a professzorok mondják sajnos, hogy rezeg a léc a 1-2 beteg gyermek alatt. Ezt hadd ne taglaljam, hogy mit jelent. Gyarmat Noémi következik.